Szóval ez a vonal. De akkor... De... Ezt nem is tudom egyáltalán, hogy mit kell ehhez csinálni. Vagy a másik verzió, mint ahogy többen csinálják, leszel híres valamiben, és utána az ügy mellé állsz. Miért? Dorka, csak egy gyors mondat. Mindenképpen, én azt mondanám, hogy lehet, hogy inkább gyerekekkel. Mondjad! Ide most nem kéne a klisés mondat, de egyszerűen muszáj. Mondhatnám csavartan, visszafelé, vagy csak simán kuszán, de fölösleges. Magyar vagyok, mint a Pöttyös Túró Rudi, mint a disznóvágás, meg mint a kalocsai motívumok. Hogy 5000 kilométerrel arrébb 15 milliónyi vér a szívemben dobog. Radnótis diák vagyok, és büszke erre. Építész lesz belőlem, és ha nem tudnám merre, édesanyám szavai mindig előttem vannak. Nincs lehetetlen, csak tehetetlen. Szóval céltudatos is vagyok. A rajz a mindenem, az otthonom és a barátom. Ugyanis, ha ceruza van a kezemben, sosem ülök olyan ágon, ami eltörhet alattam. Mert az én művészetem a rajz. Mert az én művészetem a fotózás. Ebben teljesedem ki, és nincs semmi olyan más hobbi, amit ennyire szeretnék. Ateista vagyok. Van egy saját világképem, mely nem hasonlít egyik vallásére sem. Hogy minden megmagyarázható, és hogy számomra az isteni lét szükségtelen. De én még a jó ateisták közé sorolom magam, ugyanis én elfogadom mindenki vallási hovatartozását, és nem erőltetem rá más Istenről alkotott képimását. Hetednapi adventista vagyok. Ez nem egy divatos vallás, de számomra ez a legtökéletesebb. Vallásos és nem vallásos emberek is lehetnek rosszak. Pont ezért a lényeg, hogy együtt legyünk minél jobbak. Tiszteljük egymást, és a becsületet tegyük előtérbe. Ne a pénzt, hanem az emberi értékeket tegyük szívbe. Kollégistának lenni olyan, mint egyszerre felnőttnek és gyereknek lenni. Felnőtt vagyok, mert egy idegen városban élek, pénzt költök, tanulok, messze a szüleimtől. Gyerek, mert a folytonos csínytevések a kollégiumban nem hagyják, hogy teljesen felnőjek. Mert akkor lesz a kimenő megvonás, a zacskós leves és a csütörtök esténkénti élelemhiány. Az én művészetem a slam poetry, hogy minden érzelem a soraimban van. Hogy bárhol bármi az agyamból kipattan, már írom is le. Hogy mi a slam? Mondani való. Bas Péter. A slam cselekszik. Hatással van rád, rám és mindenkire. Mert az én művészetem a slam poetry. Hol télen a hó, meg nyáron a fény. Hol a hegyekben, hol a barlangokban. Mindig, mindenhol otthon vagyok én. Ismerlek napsugár valahonnan. Mindig, mindenhol otthon vagyok én. Ismerlek napsugár valahonnan. Az erdélyi táj, az csodálatos, hiszen ez mindenki. Ha meglátlak, beáll a lelki állapot, itt már nincs több kérdés, nincs több miért. Ha meglátlak, beáll a lelki állapot, itt már nincs több kérdés, nincs több miért. Mert az én művészetem a zene. Gyulai vagyok. A szüleimmel együtt élek Gyulán, de Szegedre járok iskolába. A szüleim Erdélyből származnak, épp ezért tartom szem előtt a határon túli magyarok fontosságát. Úgy gondolom, hogy Erdély egy meghatározó fogalom az életemben, mely végig fog kísérni életem során, és erre büszke is vagyok.
Az életemből kimaradt a foci. Hogy sosem voltam olyan srác, aki a sportot előtérbe helyezi. Hogy számomra érthetetlen a tipikus menő kézfogás, meg a csapatostul fiúkkal való bandázás. Én mindig igyekeztem minél több barátot szerezni, még ha lehetetlen is, de senkivel összeveszni. Egyedüli gyerekként a barátaim a testvéreim, és ha bármi baj van, mindent meg tudunk oldani. Régen Szegeden laktam, de nemrég beköltöztünk Sándorfalvára, ahol nem ismerek senkit. Itt járok táncra is, ahol a táncos társaimmal a viszonyom nem mélyült még el. Ez azért van így, mert nem tudom, hogy mi folyik Sándorfalván, ugyanis egész nap Szegeden vagyok az iskola végett. Nem vagyok sem szegedi, sem sándorfalvi. Nem érzem sehol sem magam otthon, épp ezért sehol sem mondhatom, hogy igen, én ide tartozom. Úgy gondolom, hogy beszorultam a két város közti 15 kilométer hosszú szakadékba. Nekem Hódmezővásárhely a csend, ahol még szombat este is 5-kor bezár minden. De nekem mégis Vásárhely a kincsem. Mióta Radnót is vagyok, kevesebb időt töltök ott. És mikor visszatérek, idegennek tűnik az otthonom, és azt vettem észre, hogy idegen arcokkal találkozom. Nekem Vásárhely a dögszag, hogy még a Vásárhely táblánál is érezhető a jellegzetes vásárhelyszag. Cigány vagyok, bár nem beszélem a nyelvet, és nem minden hagyományt tartok, cigánynak tartom magam. Szerencsés is vagyok, ugyanis eddigi életem során nem sok megkülönböztetést tapasztaltam. Gyerekkoromban mérnök akartam lenni, de ez a vágyam elmúlt a felvételi környékén. Elkezdett érdekelni, hogy mitől működik az élet úgy, ahogy működik. Érdekelt, hogy alakultak az adott társadalmak közti különbségek, és hogy hogyan fejlődött a civilizáció. Nehéz megfogalmaznom, hogy pontosan mivel is szeretnék foglalkozni, de egy biztos a jövőmmel kapcsolatban. Valami internacionalista dologgal. Egy olyan közösségben szeretnék dolgozni, melynek alapja a nemzetköziség, a nemzetek közti kapcsolattartás. 9 éves korom óta tudom, hogy ha felnövök, belőlem ügyvéd lesz. Sosem tudtam megfogalmazni igazán ennek a miértjét, talán a Matrix című filmben volt egy sor, ami választ adott arra, hogy miért is akarok ügyvéd lenni. És ez a sor így hangzott. Mert így döntöttem. A döntés nálam nagyon fontos dolog az életemben. Bármikor, amikor eldöntöttem valamit, és nem láttam más választási lehetőséget, más utat, mindig sikerült elérni a célomat. Úgy gondolom, ez pontosan ugyanígy lesz az ügyvédkedéssel is. 1. A kedvenc tantárgyam a fizika. Szeretem tanulni, értem is, versenyekre járok, jó vagyok benne. 2. Apukám mérnök, és mindig látom rajta, hogy szeretettel, illetve odaadással végzi a munkáját. 3. Mindenféleképpen rajzolással szerettem volna foglalkozni felnőttként, de a művészeti egyetemet sosem éreztem biztosnak. 4. Ezzel a végzettséggel is rajzolhatok, igaz, nem olyan magas szinten. Nem igazán tudom még, hogy mivel szeretnék felnőttként foglalkozni. Talán csak annyit tudok, hogy matematikával és kémiával, hisz ezek a kedvenc tantárgyaim. Mellette a zenélést is folytatnám.
Remélem nem sokára megtalálom a hivatásom. Hogy mi a közös négyünkben? A hatni akarás. Az énekben, Rajzban, A fotózásban? Vagy épp az írásban. mind hatni akarunk. azt akarjuk, hogyha eljut valakihez a művészetünk, annak a valakinek legyen egy görcs a gyomrában. Legyen egy könycsepp a szemén, Legyen egy mosoly az arcán. Nyújtson kezet, ha gratulálni szeretne. Nyújtson kezet, ha kritikát fogalmazna meg. mert mindenkinek kell valami hobbi, amiben ki tud teljesedni. Ami miatt azt tudjuk mondani, hogy emberré válik az ember. Mert a művészet az egy platform, hol ordíthatod, hogy élni akarsz. Mert a művészet a fejlődés, az akarás, hogy ihletszintű, vagy hogy falat vakarsz. Mert a művészet az egy ország végtelen lakossal. Mert a művészet egy külön világ, hol bármivel alkothatok, akár a fél karommal.